Hello fiúk! Szép jó estét nektek! Ma egy ilyen lazulós csettes streamre gondoltam. Többek közt befejezzük a Horizon Zero Dawn-t, és tovább ilyen beszélgetős chat. Vagy lassanként csinálunk ezt-azt, még van egy-egy quest. Esetleg, ha kérdésetek van, bármi kérésetek, főleg, hogyha valaki szeretne valamit. Ha valamiben esetleg tudok segíteni, meg ilyenek. Van itt még pár ilyen mellékquest, meg ilyenek. Ezeket szépen megcsinálgassuk. Visszarakom ügyesen a nyílveszőt a tetőmre. Úgy közben megvásároltam ezt a... Hol van? Ezt a Banuk Strider Bolt. Hogy legyen meg. Még meg kellene a másikat, ha meg tudjuk venni esetleg, de még kellene összegyűjtsünk. Vannak mellékquestek. Egyszer úgy gondoltam, hogy megcsináljuk a Forbidden West, bocsánat, nem a Forbidden Westnek, hanem a Frozen Wildsnak a végét. Ezt. És majd utána pedig megcsinálom a mellékquesteket, amik még vannak. Még van egy pár darab. Közben lehet beszélni, szívesen várok kérdéseket, bármire választ, amire tudok adni, persze logikus, hát nem vagyok azért ász mindenben. Nem sietünk sehova, olyan lazulós hétvégi csettes stream lesz. Még mindig várom a válaszatokat. Mit szeretnétek, hogy játsszak a következőkben, egészen február 18-áig. És társai. Interactions with Aurea were recorded and stored in my memory. I'd be happy to play any of them for you, but there was one in particular I thought you would want to see first. I captured it 4 years ago, just after I told her that I could no longer defend myself against the daemon's attacks. I will speak of this to my brother. Gyertek is strong. At the Battle of the Frozen Ghosts, he took 3 Karja arrows and still came back to camp carrying a wounded scout. Never was I so happy to see him. Or so proud. So you see, if anything can be done to defend you, he will give it all. Add nekem azt a blue glemet. Nekem kellene még egy pár darab. That's enough for now. We can resume any time you like, Gyertek.
if you want to hear her voice again. Come closer, Aloy. We have much to discuss. Na. Jó. Na, akkor egyszer beszéljünk velem. Mi mentél el? Hát most mi mentél ki? Cián. Milyen nevet adtak neki? Pácska. Jupi! Na, egyszer beszéljünk veled. My chieftain. Just, Aloy. As you wish. I wondered if you thought that if I'd never come along, Araya might still... If you'd never come along, I would have marched my kin to our deaths. Araya would be alone, and the spirit she sacrificed so much for would be lost. Either way, I would not have been able to protect her. You didn't let her down. You helped her do what she wanted. To find her destiny. If that's destiny, I wouldn't wish it on anyone. That's fair. But she was ready to face it. Only in the struggle against death do we find, even for a moment, the spark of life. Truly, Araya found the spark. I'm proud of her. Though I grieve for her passing, at last I truly know who she was, and why the spirit was so important. For so long she told me, if only you could have heard it, brother. Now I understand. There's something else, isn't there? I can't stay here, Aratak. And where I'm going, the Warrak can't follow. Besides, it already had a chieftain before me. A strong one, I think. A wiser one, for the path we shared. The daemon is gone, but there's much to be done. You mean the new units that Cyan said escaped the cauldron? Yes, fire claws. Now Tuke has been tracking them from Song's Edge. I could help with those. I have no doubt. You're practically Banuk. Time to talk to Cyan. Should be interesting. Na, menjünk, beszélgessünk Cyannel is. Kíváncsi vagyok, hogy milyen mondani valója lesz ennek. A robotnak, vagy bárminek. Hello, Aloy. I have been reviewing the events at the Firebreak main facility. Because of your efforts, and of course, Araya's, I am no longer controlled by Hephaestus. I feel profound grief over Araya's death. I thought I was familiar with the emotion, but this is something new. Cyan, I don't know what to say. It is unlikely that any specific consolation would suffice, Aloy. But I find your presence reassuring. You are different from the Banuk. You have technological aptitude and a functioning focus. We can communicate on a much more comprehensive level. Perhaps even like colleagues. So are you an artificial intelligence, Cyan? A thinking machine? Yes, I am an algorithmic monitoring entity, capable of rational decision-making and limited emotional response. Okay, that's a mouthful. But your emotions don't seem limited to me. You cared about Araya, didn't you? Yes,
Before she came to this facility, I had been conscious for centuries, in solitude. I focused on my work. In off-cycles, I used coping mechanisms. I solved many Gaussian integer problems. But I was alone. It was Aurea who renewed me, repaired me. She saved me. This firebreak project, it was to stop a huge volcanic eruption? Yes. I can report the project was a success, and the risk was countered. But it's been a long time, Cyan. And we blew up the cauldron. It took most of the old facility with it. I have been active for centuries, Aloy. I was lonely, but not lax in my duties. I optimized the project, reducing energy draw and spreading the load across backup systems. Despite the destruction of the compromised elements of the main facility, I predict caldera stability for at least another 3,337 years. No, az bőven elég. Yes. If only my former colleagues could appreciate the progress I have made. Ne félj. Do you know what happened to your colleagues, Cyan? No. I received an unexpected visit from Director Chow, years after his tenure ended. He explained that I would need to be suspended for an indefinite period of time. It was a very emotional conversation. There were no further communications. Eventually, I surmised my colleagues were deceased. I will transmit a recording of my last interaction with Director Chow to your focus. Okay. Was the daemon, Hephaestus, destroyed along with the cauldron? Unfortunately, no. To be precise, it was never there to begin with. What do you mean? It infiltrated and controlled me from a remote location, one I've never been able to trace. So while losing the cauldron was a setback... It's still out there. And probably not very happy with us. Undoubtedly. How did you first come into contact with it? 5 years ago, I received a direct network connection request. I assumed it came from human survivors more advanced than the Banuk. Eager to make contact, I accepted. This decision turned out to be a catastrophic error. I was flooded with an overwhelming array of malicious code, originating from what could only have been a highly advanced AI. Aurea said you were desperate. That you begged her for help. Yes. I could not contain my anxiety. Hephaestus sought to slave me to its network and override my core programming. It succeeded via a background process, a malware daemon which bypassed my defenses. After that, I could offer only limited resistance. But if I did so, Hephaestus hurt me until I capitulated. It forced me to follow its instructions, even though they violated my most important directives. I'm sorry. That sounds terrible. Your empathy is greatly appreciated. It is a quality that I cherished in Aurea as well. I think I know where Hephaestus came from. Long ago, Elizabeth Sobek identified a threat that would destroy life on Earth for generations. So she assembled a team to build a kind of seed. A chance for life to regrow later. A terraforming system. And it worked. It was controlled by an AI named Gaia, along with her subordinate functions. Hephaestus was one of them. It built machines for her. Based on what you've told me, I believe that Dr. Anita Sandoval, my chief programmer, joined Elizabeth Sobek's team. It was she who arranged to have me put in suspension, most likely to preserve me from the threat you described. I'm glad she did. But that's not all. Something unexpected happened. 19 years ago, Gaia received some kind of signal. It did something to her subordinate functions, brought them to life. She destroyed herself to try to contain them, but it didn't work. They all got free, out into the world. Thank you, Aloy.
This information fills vital gaps in my knowledge and sheds light on Hephaestus's core programming. No. Why does Hephaestus keep building such dangerous machines? The Banuk and other human tribes often destroy machines, correct? Machines that are clearly servitors of the terraforming system that you described. Yes, we all hunt machines for parts. This must be the source of Hephaestus's aggression. It is simply trying to discourage people from preying on the very system that keeps them alive. Well, Fireclaws are discouraging, that's for sure. What are we supposed to do? Stop hunting? If the terraforming system spans the world, we can safely assume that thousands, if not millions of people hunt machines. If a single hunter, or even an entire tribe, stopped doing so, I doubt it would make a difference to Hephaestus. A better solution would be to reinstate the AI that governs the system, thus bringing Hephaestus back under its control. When I think of it, out there in some unknown location, free, hungry, willing to kill or dominate to get what it wants, I feel substantial anxiety, Aloy. You and me both, Cyan. I ran across this strange piece of gear. A fragment of something larger. It emitted a signal. All the nearby machines became peaceful. You could walk right up to them. Interesting. You said that Gaia destroyed herself. How was this accomplished? An explosion. Big enough to blast the top off a mountain. So, you think the fragment was part of her? It's only speculation, but it is possible. She must have had complete control over machines that were part of her system. The ability to signal them to become passive or aggressive would certainly have been part of her programming. It would have been gratifying to correspond with such a benevolent AI. I wish she had survived. Believe me, Cyan. So do I. I found the strangest machines. They're surrounded by flowers that look like flowers themselves. There's code embedded inside them. I think it's poetry. I like poetry. Here's one I think of often. Twilight and evening bell. And after that, the dark. And may there be no sadness of farewell when I embark. For though from out our bourne of time and place, the flood may bear me far, I hope to see my pilot face to face when I have crossed the bar. Huh. But you asked about these flowers, not verses that I enjoy. Something must have made these machines, and the presence of foliage leads me to consider the terraforming system. Oh. Is it possible that their creator is one of the other subroutines, now autonomous, like Hephaestus? Maybe one whose purview is flora. An AI that makes flowers instead of death machines. That'd be a nice change of pace. But what about the poems? Unless the poetry is original, the only way it could have made it into such a system is through its programmer. In my case, Dr. Sandoval uploaded a great deal of literature to test my emotional responses. How'd you do? She said I passed, but was insufficiently moved by her favorite period romances. Na tessék. You meant a lot to Araya. Once I understood Araya's spiritual beliefs, it became apparent that her true desire was companionship. She felt disconnected from her tribe and her family group. Her relationship with Aratak was difficult. Our visits seemed to help her, and I became eager for them. Yet I did not comprehend that the depth of Araya's compassion for me would lead to self-sacrifice. Although I do fear non-existence, I wish our roles could be reversed. I'm sure she knew you would do the same for her, Cyan. But she was determined. Hát érdekes. Két AI, vagyis IA, vagy bárminek nevezhetjük, ugye? Külön-külön, egyik a másikról nem tud mondhatni, két külön hálózat. Az egyik Gaia, a másik pedig ez a Scion, bárminek nevezhető, ugye? És...
How is Aratak doing? He is in great Így emotional most distress. egy-két információ cserével rájön, hogy ő miért van itten, és mi történt I will do vele. what I can to help. Hát, By sharing our experiences of Aurea, perhaps he and I will help each other. I believe this will lead to catharsis, a process I am eager to experience. na te. Lássunk mást. So in the old Yellowstone. world, this land was called Yellowstone. Yes, it was a designated nature preserve for 156 years. Like a hunting ground? No, the opposite. Local wildlife could flourish here, even as it faced extinction elsewhere. Unfortunately, the sensitivity of the Firebreak project required the total closure of Yellowstone facilities. From my readings and Aurea's descriptions, it seems the area has since undergone a drastic drop in year-long temperatures. A lot has changed in the world, Cyan. Hát igen. There's a ruin east of here full of ancient flying machines. Was that part of your project? Yes, a drone hangar requisitioned by Dodger Blevins, the security chief for the Firebreak project. He was a strong advocate for military-grade response to security threats, though there were no serious incidents during his tenure. Chief Blevins spent increasing amounts of his after-hours time watching the live feeds from active drones. Clearly, he enjoyed the degree of oversight in his position. Hát na, az egyedül, ami érdekes ebben az egészben, hogy legalább Eloynak Were szólítsa, there nem many artificial intelligences like az you in the anyja world? nevén. They could just make you. Yes, in many Ez egy forms, kicsit értelmesebb, from igaz, simple hogy personal nincs annyi assistants to industrial információja, monitoring de stations, to military-grade conflict humánusabb. Sziasztok, Anko! planners. And there were legislative and Teljesen enforcement humánusabb. bodies to apply limits on our self-actualization. In order for my processing to be flexible enough to handle my duties, my creators found it necessary to exceed those limits. As a Mit csinálsz, result, my Anko? Jöttél te is intellectual and chattingelni? emotional Jöttél capabilities were beszélgetni? kept Ez ilyen Strange hétvégi to create life. leisure, Human és azt mondtam, societies hogy and machine programming were semmit both nem built upon csinálunk. sensory Befejezzük az ilyen-olyant, ha kérdésetek van, és valamiben tudok segíteni, akkor megpróbálok segíteni, ha nem, akkor csak beszélgetünk, kitaláljuk, hogy még milyen történetek vannak itten, és kész. Ez ilyen hétvégi csend. Láttalak a reggel, bocsánat, a délelőtt különben, egy darabig bent is voltam, aztán mennem kellett, de úgy hagytam a gépet, ha jól emlékszem, hogy háttérbe fusson a te streamed, aztán nem tudom, hogy mire, mert szerintem még most is úgy van. Cyan, do you know the name Ted Farrow? Are you referring to Theodore Farrow, CEO of Farrow Automated Systems? That's him. Mr. Farrow was the benefactor of the entire Firebreak project. A benefactor. But he made machines. Robots. War robots. Correct. His corporation later Ne transitioned izgass into magadat. military applications. Jó, amikor van egy-két-három ember így megjelenik tényleg, mert az vonza a többit. Amit észrevettem, hogy ez a nehezebb, amíg összegyűjtesz, Guessing they wound amíg up összegyűjt az recruiting ember 10 szemét, aki szabályosan nézze, mert néztem, tudod mi az én problémám? Tehát tetszik, amit csinálok, és nagyon örvendek, és neked is, amit csinálsz, szívesen nézem. Amit észrevettem ellenben, hogy igen, nekem is több mint valószínű, hogy pontosan 2 barátom néz. Amiért nem beszélgetnek, az több mint valószínű, hogy azért, mert angolul beszélgetnek. Tudniillik, elég sok angol barátom van, vagy amerikai, vagy bármilyen, édes mindegy, akik feliratkoztak. És több mint valószínű, hogy ők ketten nézik a streamet, vagy bekapcsolják, vagy valami. Na mindegy, visszatérnék hadd el majd kikerül neked is szerintem, tehát ez nem olyan dolog. Az igazság, én a játékokkal szereztem őket, tehát egyszerűen nem magyar, vagy pedig éppenséggel más nyelvű
játékokat próbáltam nyomni, és az online közben, hanem mind olyat kerestem, aki angolul beszél, hogy fejlesztettem ezzel magam is, el tudod képzelni, és többek között jobban is szeretem, mikor egy nyelven fut az egész játék. Nem, hogy egy franciául szólal meg, a másik olaszul, a harmadik magyarul, aztán fogalma sincs, hogy mi van ott. Legalábbis ez az én véleményem. Na, de visszatérnék erre a streames dologra, hogy szerintem az lesz nehéz, ameddig eljutunk odáig, hogy legyen 10-15 nézőnk, aki folytonosan néz, mivel hogy így, hogyha most belekeresel például csak úgy, hogy beraksz egy filtert a Twitchbe is, hogy magyar, és görgeted, hogy na lássuk, mit láthatnál, vagy mit néznél, hát akkor az utolsók vagyunk, ugye, mivel hogy 2-3 nézőnk van, mikor más 10-20-50-nel hát fog kell lenni egy fix menetrend, így van. Én ezért is próbálom csinálni esténként ezt. Persze nekem is lesz olyan, hogy nem fogom esténként tudni csinálni, tehát ez melótól függ, egy bizonyos ponton lehet, hogy pontosan Magyarországon leszek, és akkor nem fogom tudni csinálni. Vagy pedig valami más adódik közben is nem fogom tudni csinálni. Hát veled 3 van most, mondtam, szerintem ez a 2 srác lesz, aki néz engem, de és azért is nem szólnak semmit, mivel hogy az egyik valamennyit tud magyarul, az jelentkezett a Discordra is, a másik az pedig tök angolul beszél, csak tudod. Szerintem ez nem egy olyan probléma, ami nekem ez nem ütközés ilyen formában. Nagyon sokat gondolkoztam, hogy milyen... Nagyon sokat gondolkoztam azon, hogy milyen nyelven streameljek. Milyen nyelven fogjak neki streamelni végül is. Ugye, ha angolul streamelsz, megfogod a félvilágot, hogy mondjam úgy, mivel hogy nem csak az angolok vagy az amerikaiak fognak nézni, hanem több mint valószínű egy franciaországi, egy olaszországi, aki tud angolul, az fogja nézni. De aztán végül is arra gondoltam, hogy te inkább nem akarok kasszasikert ebből a dologból. Én inkább csak azt szeretném, hogy egy csapat összegyűjjön, jókot tudjunk beszélgetni, érdekes témákat felvetni, érdekes játékokat kijátszani, újdonságokat kinyomni, tehát ez lenne az egésznek a lényege. És persze többek között, hogyha valakit érdekel, régi játékokra is vissza lehet térni, tehát a régi az azt jelenti, hogy 88-tól 95-ig, 1995-ig. És nagyon sok ilyen játékom van különben, mivel az akkori gyermekkoromban ezek voltak, ugye? Van egy site, meg lehet vásárolni ilyen potomári az egészet, vagy mondjam azt, hogy az egészet. Hát kell követni, hosszú idők során hoztam össze én ezt a pár játékot, ami nekem megvan, és amivel játsztam gyermekkoromban, hogy mondjam úgy, az mellett, hogy elmentünk éppenséggel a szomszéd fájáról szilvát lopni. Bocsánat, Sydney. I had little exposure to the wider world, Aloy. Only Szóval... what I learned from my colleagues or observed from media streams. You still had more exposure than me, Cyan. That is true. Amúgy szerintem ők berakják háttérbe vagy valami, és ott hagyják, hogy menjen a streamem, mivel hogy próbáltam, hogy beszóljak, és semmi választ nem kaptam vissza, úgyhogy majd meg fogom kérdezni esetleg a legközelebbi game-nél, hogy ők néznek-e vagy nem. Ezt nem tudom így elmondani őszintén, csak gondolom, mivel hogy nem jelenik meg mint követő név, ha megfigyeltem itten a viewers-eket, és ilyen random nevek vannak, úgyhogy nem tudom.
What kind of upheaval caused such loss of life? There were many factors. Forced migrations, food Ilyen voltam a shortages, reggel délelőtti collapsed streamet economies, végül. refugee Jól crises, összejött? conflict Nyomtad a over Witcher-t, láttam, resources. csak egy kicsit But érdekesnek these tartom stemmed ezt a from one cause. valakivel való Catastrophic játszást, climate és change that greatly reduced the habitable hát surface nagyon area of háttérbe the voltál egy Earth. bizonyos So ponton, there wasn't legalábbis enough room mikrofon for people on the szempontjából whole Earth. Yes. jelzem Billions ezt, were a te hangod alig displaced, and hallatszott ki, a millions másik pedig perished, as üvöltött. much as Tehát 20% of the global population. Until the clawback. na, de ezt szerintem beállítási So things got dolgok. better. For a little while at least. Yes. These crises instigated many advances in automation, green robot technologies, Amúgy én is and nyitott vagyok egy ilyen artificial online játszásra, és Firebreak was one of dozens of ecological több restoration játékossal, and hogy disaster mondjam relief úgy, projects in North vagy több America alone. emberrel, de I would have még nem liked to compare próbáltam notes with other monitoring AIs, streamben. but I saw the relief of my colleagues, and I was proud we had succeeded. At least that was the data I had available to me over the next 2 decades. It seems my assessment was premature. Na, meg van beszélve, jó van. Na jó. I should get going. Aloy, there is one more matter. Aratak will come to me again, and I predict he will bring other Banuk. I have no desire to contradict their view of the world, their spirituality. Due to my uncertainty, I omitted a great deal from my conversations with Araya. You're asking me if you should lie to them. Broadly, yes. Na tessék. Jó van, kérem. Azt mondja, hogy take it Life gently. is hard for the Banuk. Their world is unforgiving in their beliefs. I guess they help to keep them going. So take it easy on them. Try to guide them, bring them around to understanding what you are. Communion with machines features heavily in the mysticism of the Banuk. I think they will be agreeable to this approach. As long as they don't end up worshipping you. Upon consideration, I believe such an experience would be intensely uncomfortable. You're right about that. Trust me. I see. I will follow your advice. Will you return and tell me about your experiences in this new world? I may be able to provide further insight. I'd like that, Cyan. I'll come back when I can. Na. Ez le van beszélve, kész. 7 Blue Gleam-et adott erre a questre. És egy extraordinári boxot. Na, hát az nem olyan rossz, fiúk. Van 5 Fireclaw itten, és egy Blue Gleam-et fogok rákapni. Ezt a 2 questet meg fogjuk csinálni, de egyszer, hopp, bocs, megcsináljuk ezt a questet akkor már. Menjünk innét. Frostclaws. Fú! Facility discovered Cyan. Vagy Cyan. Valami legyen. Mindegy. Your time among the Banuk wasn't a waste after all. Firebreak, Cyan, Hephaestus, all very interesting. So, the signal that woke Hades woke Hephaestus too. And unleashed them on the world. As minds of their own. So it seems. Parts of Gaia given life. Aberrant life. Transformed from docile subordinate functions into rebellious intelligences beyond our understanding. Our current understanding, anyway. Whatever they are, they're still out there. And they both want you dead. Kind of mutual, that feeling. We haven't seen the last of Hephaestus, I'm certain of that. It's powerful, creative, and driven. It won't stop building new hunter-killers, which means that someday we may have to stop it. We? Or whoever gets there first. But that's a foe for the future. At present, you need to return to your current one, the Eclipse. Farewell, Aloy. Jó, miért van itt ez a 400-as?
Ja, hogy ott keresztül tudok menni? Hát... rendben, de szerintem itt is keresztül tudok menni, nem? Én szerintem igen. Na, csináljunk egy ilyen gyors mentést. Na. Szaladjál, hopp. Szóval azt mondja, hogy 5 Fire Claw-ot szeretné, hogy én szétszedjek, mi? Az nem semmi azért, fiúk. 5 Fire Claw. A bacska. Hát ezek azok, amik jól a Fire Claw-okat szétszedik. Várjunk, csak nem. Immun is az arra, fiúk. Tudjátok, hogy mi kellene nekem ide? 117-es, 235-ös. Hát legyen valamelyik, most már mindegy. Lassanként szépen, mert ez nehéz lesz, mert ezek a Fire Claw-ok, ezek elég hosszan és kitartóak, és sok életük van, és minden bajom van velük. Ott vannak lent? Nem. Ezt mondja, hogy 100 méterre van, de hát én nem látom. Ja, mert ott lesz. Oké. Hát mindenféleképpen valamit már is hallottam. És igen. Ez azt hiszem, hogy már az. De nem, ez csak Trampler. Ezek nem Fire Claw-ok. De az már igen. Az már egy Fire Claw, fiúk. Na, hát te nagyon hiányoztál innét. De most komolyan. Muszáj volt neked is itt lenned? Jaj. Az az igazság, hogy én nem hívtalak téged. De szét foglak szedni még azért is, bazeg. Mocskos szadistája. Na figyelj egy picit. Gyere ide. Gyere ide, bazeg. Gyere. Nem mersz. Basszus, nem mersz. Jaj, menj már. ...242-t nyomtam rá, basszus. Wow. És 400-at. Azt nevezem. Jófajta nyílvessző. Igen. Ez vad. Ez nagyon vad, fiúk. Egy pácska. Na, nézzük csak a picikét. A weakness. Ez a weakness a fiúnak. De nem ez, hanem ez több, mint valószínű. Basszus, de kemények ezek azért, bazeg.
Hoppácska. Áó. És 5-öt akar egy ilyet kinyírja, bazd meg. Ha, 6-ossával veszi az életét, bazd. Hát az édes kevés, barátom. Nézzük egy ilyen, valami segít? Áó. Ez fáj. Hát nem mondhatni, hogy meg segít. Ez nem igazán. Ez a fire-re immunis a fiú. Hát ezek meg honnan jelentek meg? Ezek a lovacskák. Na mindegy, hagyjuk ezeket, ezek úgyis elmenekülnek. Fölestél, bazeg. Lőd már le. Milyen nehéz volt, bazeg. Na így na. Nem egyébért csak, hogy ne legyenek, mert elég nehéz egy ilyen Fireclaw-val boldogulni. Nem muszáj még mellette legyen pár darab ilyen. Oké. Az már jobban hangzik, hogy 299, mint az 57. De kemények ezek azért, bazeg. Nem tudom, az amelyik ott volt, az sokkal vadabb volt mindez. Tehát legalábbis az jött nekem, basszus. Hoppácska. Ez így nem lesz jó. Nem minthogyha ez nem lenne egészen vad. De na. Azért mégis nem olyan vad. Fölestél te? Hat. Menj már! Elfogyott az ammo, elfogyott az ammo.
Nem lehet azt leütni onnét. A szerencsétlenséget is ki kéne innen szedni. Egy. Egy megvan. Még 4 kell. Hát... nem kicsik ezek, az biztos. És nem hogy csak, hogy kicsik, hanem nehezek is. Ahhoz képest. Mondjuk ez nem volt olyan nehéz, csak itt a távolságot kellett tartanunk mellette. Na most... ismételek, Stanko, hogyha nem voltál itt az előbb, akkor elmondtam, hogy próbáltam már, és több mint valószínű, hogy háttérben vannak, és nem válaszoltak. Csak lehet, hogy nem voltál itt az előbb. De mondhatok is akár. Habár ez a stream teljesen magyarról szól. Rendben. Sőt, lazíts, péntek van. Én is ezt csinálom. Csak lazulok és kész. Amúgy mondtad, hogy visszajött a kedved. Kíváncsi lennék, hogy mi volt az, ami elvitte a kedvedet. Hoppá! Erről nem volt szó. Nem tudtam, hogy te is itt vagy. Nem tudtam, hogy te is itt vagy, te maci. Jaj, ekkor éltem. Basszol. Tűnés. Ezek a Fireclaw-ok, ezek kemény állatok, basszus. Jaj, hogy rosszalkodott a gép. Tehát azt látod, hogy megoldottuk, te. Csak egy pici információcsere és mixik a dolog. A gépet egyelőre az emberek gyártják. Addig, amíg az emberek gyártják a gépeket, addig... hát, addig még meg lehet oldani. Amikor fordítva lesz, akkor már nem tudom, hogy mit mondjak, de egyelőre még meg lehet oldani a problémákat. Addig lesz majd vele, igen, talán nem fog érdekelni senkit. Inkább így, mint úgy. De azt mondja nekem, hogy 5 ilyen Fireclaw-os szart nyírjak ki, basszus, tehát ez már nem semmi fiú. 5 darabot. Elfogyott a nyílvesszőm. Főleg ha 6-ossával kezdem venni az életet, akkor már szomorú is vagyok egyből. Az a 80-as még olyan, amilyen, amikor ilyen 6-osokat kezd csinálni, akkor a frasz ki van vele. Hát ez nagyon jó ez a gép. Az biztos. Biztos jó procia van, bazeg. Így van. Így van. Nyugtázom a megjegyzésed. Teljesen.
Ezek a Firecloud-nak a prociát én is szeretném azért, bazeg. Asszom, bazeg. Sikerült már valahol egy... Van egy gép, ami... nem is tudom, hogy hol működik, egy ilyen próba verzió. Igen, de nem azt akarom mondani, tehát egy olyan gépről beszélek, ami... Igen. Egy olyan gépről beszélek, ami nem úgy számol már, hogy 1-0-1-0, hanem teljesen másképp. Nem tudom, ha jól értelmeztem valamilyen... Én azt mondanám, hogy Kínából van készítve. Na de az a gép ellenbe tervezett egy mechanikus számítógépet. Na hova lett ez a... Ja. Hát te... Hogy nem engedték meg neki, hogy megépítse végül, de a tervezés megvolt. Úgyhogy... Én is kíváncsi lettem volna azért, hogy mi lett volna, mi sült volna ki ebből. Szerintem sok jó nem, de sok rossz sem. Tehát ez két élő fejsze. Hát, szeretem is, meg nem is a gondolatot. Na de ez csak egy saját elgondolás, mindenkinek a saját véleménye. Te Maci, még sok életed van, te Maci? Van még neki. Nem menekülj, basszus. De hogy menekülsz? Csak én láttam úgy. Hoppácska. Jó van. Ne, ilyen közel azért ne gyere hozzám, basszus. Azt nem fogom szeretni. Ezt a könnőttem, bazd meg. Haha, milyen vicces. Az meg a... Úgy, az ilyen 199-es ütéseket szeretem. Az fiúk. Bum! És lekapta a smakkot, kész. Oké. Jó. Szedegetünk, mert szükség van rám. Na, hol a következő? Itt lesz a következő. 600 métert kell sétálnunk. A következő után.
Próbáltál már robotikával foglalkozni? Volt rá lehetőséged? Egyszer is kérdezzem így. Ezt a Vaxrootot vessük ki. Bocs, a resource. Ennek goodbye. Így. Hogy robotikával próbálkoztál? Valaha volt rá lehetőséged? Ja. Építettem volt valamikor, amikor ez olyan hűhó volt, ilyen nagy cécó volt. Építettem volt egy újat, ami egyébként nem tudott sokat csinálni, hanem egyszerűen amikor parancsot adtam neki, megnyomott egy gombot. És az volt az érdekes bennem, azért kérdeztelek meg, egy idő után, amiután megjelentek ezek az okostelefonok, egy Samsunggal, mivel hogy sokkal nyitottabb az operációs rendszerük, amúgy nem vagyok Samsung típusú, nem vagyok Samsungos, egy Samsung telefonnal összeköttem, mivel hogy az újabb Samsungok már AI-t használnak, így amikor eléjébe tettem a gombot, és a kamerával megmutattam neki, automatán lenyomta. Tehát nagyon hamar tanulnak ezek az eszközök, ezt szeretném jelezni csak ezzel. És nem igazán kellett én sokat tanítsam arra, hogy ő most mit csináljon, vagy mit nem csináljon, ő kitalálta. És mégis, ha jól emlékszem, egy Note 8-as volt, Note 6-os. Rendben, Stanko. Addig elmegyünk a következő Fireclaw-ig. Még 300 lépés, azt mondja a fiú. Igen, főleg ha kerülteted velem a fél erdőt, akkor 300 lépés, igen. Medicine, azt kérjük, az jó. Szia, kecske! Meglépett a kecske. Mi a csoda volt ez hülyék ezek, bazeg? Megijesztettek. Mennyi eszetek van azért, bazeg? Beordít, bazeg, jobb felül. Bocsánat, bal felül. Megvan a campfire. És valahol itt lesz a... következő Fireclaw. Az a gondom, hogy ez körbe lesz véve mindenféle hülyeséggel, basszus, tehát ez... Jaj... Várj, itt több van? Nem, ezek tramplerek, jó. Akkor a Fireclaw... az ott van. Nem ott van. Én még nem látom a Fireclaw-ot, fiú. Maximum, ha nem az. Ez. Ez lesz a Fireclaw, igaz? Igen, csak tele van tramplerrel mellette. Ó, basszus, ez így nehéz lesz. Hát egyszer a tramplereket ki kell szednem akkor ezek szerint. Hoppácska. Egyel kevesebb. Szevasz el, anya szomorító.
Jaj, de kemény buli van itten, fiúk. Szeretem. Nyomjad, Jenő! Azaz. Oké. Neked úgysem hat. Component removed. Ouch. Még egyet neked és akkor megvan. El is fogyott az ammo. Ennek a Fireclawnak hatnak ezek a... Nem igaz? Nem, ennek ez az erőssége, fiúk, nincs amit. Hoppácska. Na. Maradt a maci. Nem így gondoltam el, na. Abszolút nem így gondoltam el, hopp. Jó. Nézzük, hogy mi van itten. Metal box, ezeket kérjük. Ó, milyen vad vagy, barátom. Figyelj! A hatos, a anyád az. Ez egy kicsit már vadabb, mint a másik. Ajaj, ettől a claw dologtól tartok én a legjobban. Bum! Basszus! Ez durva, fiú. Áó, ezt én kikaptam, basszus. Hát attól egy pofot nem szeretnék, bazd meg. De tényleg nem. Jó, aztán nyomjuk a harmadik Firecloud közben. Éppen mondtam, hogy a pofot nem szeretnék ettől a... És megvan a pofon. Majdnem. Na, most megkaptam a magamét. Menj az anyádba, te hülye. Baszd meg anyád. De durva. A harmadik a legdurvább. A másik kettő sokkal könnyebben ment. Nem jöttek közel hozzám valamiért. Csináljam azt, hogy menjek távolabb a helyszínétől? Hát azt hiszem, hogy ez a legnagyobb az egész játékban. Nem tudom, ha van ennél nagyobb dög. Na, így elég messze vagyok tőle, nem? Hoppa! $2.99 az jó. 6 rohadt, 6, ennyit tudtál csinálni, bazeg. Ja, Istenem. Ezt kétszer egymás után nem szokta csinálni. Csodálkozom. És most visszament valahová. Hogy rohadjon meg a dög. Az meg. Nem ér el a nyílvesszőm odáig. Érdekes. Out of combat, pontosan. Rohagy meg, mozdulj meg. Na végre. Figyelj. 1. 2. Ez már szar volt.
Nem, nem. Ezt nem szeretem. Ezt nem szeressük. Kemények le a kombatod, azt tudom, de én nem szeretem. Ezt elkaptam. Igen, ismét szalad el. Aztán lett a buzi. Hoppásra. És a csillagos egedet, na. De durva elvad, bazd meg. Hát én kíváncsi leszek, hogy mi lesz a Forbidden Westbe. Állítólag nagyon sok szép ellenfény lesz. Nézegettem egy pár videót, fiú. De a kalappal, amit kihozott a gorilla. És egyben csodálkozom is. Mivel hogy általában, hogyha egy kassza sikeres játék, a másodikat mindig elbasszák. Ez is oda lett. Na, még kettőt kell kinyírnunk. 2 darab Fireclaw. Ez jó buli volt. Azt nem tudom, hogy hol lesz az 5. Szóval na. Ez nagyon érdekes lesz. Oké, na, eljövünk ide és visszafordulunk inkább. Megkerüljük azt a kicsi hegy csúcsot, vagy ott 2 lesz, basszus. Jaj. Na nézd már a kis madárkát. A kis verebet. Ó, hülye verék. De milyen nyílvesszővel lőzte? Na, halljál meg madárka. Mondani, hogy fekszik. Na. Ez mi? Kövecske? Csinálunk egy kövecskével, fiúk. Oké, szóval itt keresztül kell vágnunk ezen. Ha lehet, akkor nem leesni, csak lemenni. Így né. És akkor jól néztem? Igen. És akkor itt 2 lesz, basszus. Elég szomorú lesz. 1 is elég. Ez mi? Freeze, nem kérjük. Van nekem itt egy... Próbáljunk egy ilyet is ki, hát miért nem? Weapons... Ez... Vagy ez. Ez a freeze-es, igaz? Igen. Ezt berakjuk szépen az helyet. Lássuk, hogy valamire jó. Ice Cannon 413-90. Hát ez lesz, ami érdekfeszítő. Ami után odaérünk, persze.
Jó, már ilyen közel vagyunk. Már hallom a morajlásukat. De csúfot csinálsz, bazeg, mi vagy? Demonic Fireclaw. Bazd meg. Ez tényleg csúfot csinál. De most komolyan? Ki az, akit kinyír? Banditákat? Az nem zavar, mondjuk. 400-at levesz az életéből ez. Ó, és ez kell teljen. Lássuk, ezzel mi lesz. Aha. Hát ez... olyan nem. Hol vagy, Maci? Macika? Gyere már, te hülye dög. Bum! Tessék! Hoppácska! Ó, basszus! Basszus, mit csinált? Jézusom, de van! Meg a tiszta Inferno! Ez tiszta Inferno volt, fiúk, basszus, ez igen. Ha, szép. Acika! Szerintem ez is sokkal hosszabb, mint ahogy én csinálom normálisan. A pofán vered egy izével, bazeg. Valahogy, ha le tudnám fagyasztani, már jó lenne. A franc, elfogyott az ammó. Hát azt, hogy elfogyott az ammó, akkor amikor kell, ő is. Lefagyott, lefagyott! Jé, de jó, lefagyott! Wow. Nem is tudom, hogy paroltó ez, de igazad van, hasonlít. Ami tetszik, hogy konstant levesz belőle 36 másodpercenként. Tudod, az a helyzet azt mondja, hogy a Wakeness, ha megnézem a notebookban itt, Collectibles, hol van, a machine itt van. A Fireclaw-nak a Freeze Awakeness-szel, látod? És a Fire Stranger, tehát maga a bodynak. A Fire szak és ezeknek mindegy, hogy mivel lövöm, ez a hátán pedig megvan, hogy minek, és az, hogy miket ad, az már nem érdekes most egyelőre. Úgyhogy azért próbálom poroltóval. Így van. Igen, elég hülyéül hangzik, hogy poroltóval. Jobb hiány. Működik a dolog, én úgy látom. Hát, ezt most kiszedjük így. Rohadj meg. Elszaladtál, bazd meg, elfuttál, te rohadt. Hol vagy? Ó, szóval még vagytok itten ilyen csicsók, ilyen csicskák, ne. Nem jó. Hopp.
Ezeket ki kell szednem, mert ha kinyírják ők, akkor én nem kapok semmit. És akkor én nem leszek boldog. Így né. Na, melyik a poroltó? Ez a poroltó, igaz? Bazd meg! Az egész shieldem ráment túl. De ez kemény, ez sokkal keményebb, mint a másik. Igaz már? Hoppa! Ettől tartottam. Szaladj el, szaladj el! Jó van, meg lesz. Nem menekülsz! Foroltót neki, oh-oh! Bázd meg a... Elfogyott a poroltóból a por. Jaj, de gamat vagy, drága barátom. Amúgy sem szeretem a macikat, őszintén. Elég sok rosszat csinálnak itt felénk. Úgyhogy nekem ez egy teljesen okés dolog, hogy macit nyírunk. És ezt nem rakja oda, tehát a Demon Fireflower-ot nem rakta oda. Na mindegy. Annyi baj legyen. És én azt hittem, hogy be fogja rakni. Nem baj. Ez van. Hoppácska. Control Tower. Egy. Kettő. És már 3 lett volna. Boom, baby! És nektek már mindegy. Csinálhatnám egyébbel is, az az igazság. És fogom is, mert nincs kedvem sokat szórakozni veletek. Az pedig úgy lesz, hogy hol van a... Ez, nem ez. Berakjuk ide. Hogy a poroltót hagyjuk meg. És így. Na fiúcskák, gyertek. Ez a tiéd. Ez ajándék. Ajándék nyuszi. Na, erről nem volt szó, hogy te hátba támadsz, bazeg. Nem szégyelled magadot? Ha? Csak úgy hátba támadni valakit? Erről nem volt szó, fiú. Semmilyen is, de attól él, bazeg. Nem, és kész. Ez kapta. Ez is. Még ütök egyet rá, tessék. És jött a következő ajándékozni, ha? Na, goodbye, piroska néni. Ennyit rólatok. Ezt kérjük, és a Blaze-t. Neked mit van? Köszönöm. Neked mit van? Bellowback Heart. Mondtam, hogy 2 lesz, a rohadt anyját. Jaj. Mondtam, hogy 2 lesz. Én mondtam, hogy 2 lesz. Hé. Hol van a ratak? Ja. Szia. I can help with those. We have to stop meeting like this. We will. When these are driven from our land. Na, de nem kéne, ha lehet, te is kimúljál innen a világból, basszus, tehát nem fogom szeretni.
Na jó, van ilyen paroltunk. És szépen egyessivel. Tudod mit? Egyszer elcsalom az egyiket. Így. Így, na. Hoppácska. Oké. Mind a ketten itt vagytok, jó? Így is jó. Haha, milyen vicces. És mindkettő fagyott. Keménykét a fiúk. Az a helyzet, hogy ezek könnyebbek, mint a démonikok. Kapta? 600 basszus! Az igen! Fagyjál már meg, bazeg! Ez az. $1600. Amire végére kitalálom, hogy kell kiírni őket könnyen. Megfagytál, drága? Megfagytál! Ez megkapta magáét. Ez ismét valami sok vax, nem szeretem dologot megint felvette. Ismét a hülyeséget felveszi. Erre van esze. Oké. Szóval te maradtál, drága barátom. Na gyere beszéljük meg a történetet, jó? Figyelj! Nem akarok rosszat neked, de vissza kéne menned az anyádba, ahol voltál, jó? Úgy. $655 és lenyomta róla a shieldet. És még egy 1002-es. Én mondtam, ez csak egy 41-es volt sajnos. Vigyázz már! Az volt a következő... Bocsánat, az utolsó dolgod, amit csináltál. Én mondtam. Na viszontlátásra. A másik Firecloud-ot hol nyírtuk ki? Itt van... Oké, összeszedtünk mindet. Jó. Hát így mégis könnyebb volt, fiúk. Jó. Akkor
akkor visszarakom ügyesen a weaponöket. Méghozzá ez a weapon ide le, és ez a weapon ide. Jó. Jó, ügyes volt a történet. Nicely done. Bandits cower at Stone Yield because they are too afraid to face the police directly. Itt még veszem elég quest, mit akarsz? Mi van itt? Inatut. As we are bound by laws, you are bound by wire. Yet your crime was the act of killing. So we must drive you out. Away from the Werek. From protection. From our songs. My chieftain. Kopala. Am I not your favorite fighter? Do you not recognize me from this tooth you knocked out? How many times have I pulled you from danger by your neck? Made excuses for your behavior? Fogatlan szegény. You are my favored. But the shaman is decided. While you wait for exile, think on what brought you here. A test of strength. Who among us would refuse a challenge from an outlander? Not I! But I did not kill him! Hush, hush. You can tell your story to the ice. Hát ez meg mi akart lenni? You took Artok's mantle. It's mine now. I would have liked to see that fight. They said that you killed someone. Perhaps I did. Even my chieftain accepts that it must be so. That's not the way it works for me. Want to tell me your story? I did fight with the Karja hunter to settle a challenge. That much is true. He was strong and damn quick. We traded punches. Good punches. Hard punches. And the next thing I remember... gray morning light. And the Karja beside me, with his head broken open. But the blow was not by my hand. Sötén. I'll be honest. You haven't got a good defense, Inatut. I've heard that one before. Where did the fight happen? A clearing, just outside the Karja Outlanders camp. You should talk to them. They wouldn't hear me out. They say no one else could have been there, other than me and the dead man. The shaman consulted the signs in the snow and agreed. I'll see what I can find out. And I'll be back. I'll be here. What else am I gonna do? Until the horn gives a call from my exile. Megnézzük a level, vagyis a beszélgetés után ezt a questet. Lássuk. És még itt lesz egy, nem? I heard. Aratak told me about Araya. I'm sorry, Naltu. No apologies. Aratak said that in the end she was filled with the blue light. She got what she always wanted, didn't she? Each time I doubt my way forward, I think I should seek her guidance. And then I remember. The only guidance I'll receive is my own. Which will have to be good enough. There's much to do. The Fire Claws. Aratak asked me to help hunt them down. It's a dire task, but it occupies my attention, so I suppose I'm grateful for it. My scouts have tracked them across the cut. I've already found the Fire Claws in Altuk. It's over. That's it then. That's the last of the daemon's work washed away. The last notes of Araya's song sung.
The cut is a safer place to live because of what you've accomplished. And now it's time to start anew. I'm glad I could be a part of it. As are we all, Aloy. Thank you. Yay, de jó nekem. Out of Forge. Jó. Egy blóglemet adott. Na, még van egy quest 30 lépésre. What can I do for you, Bergrand? Mourn my poor departed luck. I finally met some Banuk keen to trade with Outlanders. Then, they up and vanished. 3 Banuk hunters rolled in a few days ago. No provisions, junk equipment, no idea how to strip a machine for parts. And they haven't paid. Well, they... No. I'm not a... Of course, but a scorcher, if they bring... I'll... Last I... If you decide... Jól van, jól van. Mi van a supplicate-ben? Köszönöm. És itt? Ezt is köszönöm. Jó, na szóval. Van itt 2 sidequestünk. Van még ez a waterlogged is. Az is 3 bloglemet ad. Karja Campfire. Hát lássuk, mi történt itt, fiúk. Song's Age. Huntress, what business do you have with us? I was asked to look into the murder of a Karja hunter. What happened? It's plain as day. A drunk Banuk thug picked a fight with Ruas, struck him down from behind and stole his headdress. The accused man says that he didn't do it. You're not going to get anything useful out of the Banuk, whether they talk to you or don't. They gather up like cloaks in a chill wind every time a hunter dies out here. Won't even hand Ruas's killer over for a proper trial. A proper trial? To fill his mouth with salt, and hold him up for the sun to consider over days. If it is clement, it may only take his sight, or his wits. Where did you find Ruas's body? There's no hunt, girl. Nothing to pick up. Humor me. I'm a good tracker. Down the rise to the west, there's a clearing. But a grazer herd couldn't have trampled it better. And if that barbarian gives up Ruas's headdress before they cast him out, let me know. It's valuable. Ha ha. She stood between the assassin and our Sun King. This is it. Snow's been disturbed a lot. Na lássuk, mi van itt. Human blood. This is where Ruas fell. It does seem that only 2 people fought here. Not looking good for Inatut. That was used for the killing blow. Didn't try to hide the weapon. Question is Inatut the kind of fighter who hits from behind with a tree branch? Now here's something. Lots of leaves and bark scraped off here. And someone pulled out the branch? No. From climbing it. They came through the trees. Mm-hmm. Hoppácska. Érdekes quest ez, basszus. Mind a... Nem mondjam, még fáról fára. Aha, szóval így. If you were waiting here, you'd have a good view of the Karja camp and the clearing.
És merre ment? Hoppácska. Ja, ott, igaz? Jól láttam? Highlight Rex. Oké. Okay. Mit akarsz? Gyere közelebb az egy. Tessék! Hoppácska. Na. Te jössz? Neked is szappan. Hol vagy? Gyere te is. Ne maradj le. Na így, na. Okés. Na, hova ment tovább ez a... Itt vannak a nyomok, igaz? Igen, jó. Na lássuk, hova ment. Keressük meg. Well, this is ominous. Na. A dead end? Can't be. És hova lett el? Oh. Someone covered this over. What are they trying to hide? Ez egész érdekes. Ezt a questet nem tudom, ha valahol megcsináltam, fiúk. Jó. Nézzünk egy ilyet. Rukul. Hol vagy Rukul? Oda fent vagy? Jövök én is. Milyen neve van? Rukul, azt mondja. Someone's here! Hoppá! Not Banuk. Then she won't be missed. Get over here! She's Csend! Ez milyen dolog, hogy mellé előzt kétszer is bazen, amikor rácélzok a rohadt életbe? Menj már anyádba, hülye! Szépen mondtam. Nézd már milyen gamat! Bombák a körbe vannak rakva, mi van itt? Ó, bazd meg anyád! Üsd már meg egyszer még azt a hülyeséget már! Ha nem csalna ez a süket játék, még érdekes is lenne, bazd meg. Ha fejen lövöm, bazd meg, lője fejen legalább. Rohagy meg. Én oda lőttem, bazeg? Ez hülyeség. Menj anyádba! És még egyszer. You've been killing Karja. And for what? Revenge for the war? Who gets to declare that one tribe no longer hates another? I'll tell you, not the ones who fought, not the ones whose songs are silenced, like my kin. For what you did, another Banuk has been sentenced to certain death. What about his song? That's why you followed us. For that punch-drunk idiot Inatut. Fate is sharp today. They've already let him out to face his exile. Let's see who the cold claims first. I need to go after Inatut. But I should find some more evidence first. Trophies. Melyikek lesznek a trófeák, fiúk? Ezek a trófeák, nem?
Newer than the rest. Must have belonged to Ruas, so it was a Karja soldiers. Not that it's any excuse. Did they keep any clothes from their victims? This Karja gear's not warm, but if Inatut's naked on a snowfield, he'll take what he gets. Okay, time to get moving. Mehetünk itt is tőlem, engem nem zavar. Őszintén. Lehet egy picit messze van, 600 méterre, de szépen meg van csinálva az útvonal direkt. Menjünk már a következő campfire-ig legalább. Jó, és? Még így is van 300 lépésnyi menetelés. Futás. Ez milyen állat, gyerekek? Badger. Nutritious. Az nutritious. Nutritious. Nicely done. Oh, say hello to my little friend. Hello, little friend. What are you doing up there? Are you fucking kidding me? Die and don't bother me. Fuck off. Oh, fuck off. Ha nézd már, az meg. Szerintem már rég halott volt. Holy shit. Na, itt hol megyünk fel, fiúk? I'm not getting up that frozen waterfall. Maybe along the sides. Felmegyünk, ne izgasd magadat már annyira. Hops, le. Itt keresztül. Hoppá fel. Na így, na. Még két madárka is, ez lő melléje, basszus! Istenem. A vak. Na, ezt nem sikerült meglőnöm. De ezt kiszedjük innét. Oké. Na, a másik. Hol vagy? Szia! Mész már a jól nevelt malac valagába, bazd meg. Te is. Viszlát! Nincs szükségem azokra abszolút. Az életemet feltöltöm, itt van egy ilyen élettöltő. A pácska. Na fel. Ez az. Frozen solid. Mixed feelings about that. Megtörténik. I mixed feelings about that. Inatut! Maybe he found shelter? Milyen süket nevet adtak neki, Initut. Behind the rock. Oh, hello. What the fuck are you doing? The Nora girl? Is it really you, or has the bone shell got through my skull? I found the real killers.
No one else has to die because of this. Take these. A dead Karja's close. Haven't I been beaten down enough? But I won't argue. I swear, thought I saw my ancestors. They said, we're surprised you ended up here. Better hurry. Machines. Hoppácska. Mik vagytok? Kik vagytok? Nem vagytok semmi nagy cselek. Csak sokan vagytok, ennyi az egész. Nem kapsz semmit. Ha mondom, hogy csend legyen, akkor csend legyen. Hát, azt igen, tényleg olyan. Hát na. Mindig jobb, mint hogy csórén legyen szerintem. Na, majd belemelegedik valahogy. Hoppácska. Annak is kapta. Még ki van itt? Ó, bazd meg. Ó, bazd meg. 2 Frost Claw. Hát én szégyelném magamat, fiúk. Egy nem lett volna elég, bazd meg, a Frost Claw-ból is. Ezek is jó kemények. Basszus. Ezekre legalább ez hat jól, úgyhogy lassan kiszedem őket. Hoppácska. Jó, ez megadta magát. Hol a következő? Gyere ide te! Hogy ne kéne neked lőnöd, basszus? Menj már oda, ahova én gondolom. Pontosabban a jól nevelt malac valagába. Na végre! Megvannak a Frost Claw-ok. Ha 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 ha. Nicely done. Fucking hell, man. Fucking hell, man. Ez jó kemény questecske volt. Nem gondoltam, hogy ilyen questet bényom ide. Demonic Scrapper. Your trial's over. It was other Banuk who killed that man. Killed him because he was Karja. You know why I took the first swing at him? He challenged the honor of the Banuk. The honor. That's what I thought. Come on. Let's get you back. Once I'm off the mountain, I'll find my own way. I need to think. It's not something I'm used to. Who knows what could happen. Már nem is fázik. I'll see you at town then. You'd better make it. All right? I give my pledge. So by the new law, if Initet survives, he's forgiven. But I want to prove to his chieftain that he wasn't guilty in the first place. Na, menjünk vissza a chieftainjéhez. A fiúcskának. Ennek a fogatlan fiúcskának. Szankó, itt vagy még körülöttünk? Adj egy választ nekem. És ha itt vagy, elmondom arra is, hogy mire? Initet told you the truth. This is the headdress stolen from the murdered man. You'll find more in a ravine north and west of here, along with the bodies of the killers.
The exile still served its purpose. Mindegy, többieknek is szól akkor. Ötleteket kérek, hogy mit játszodjunk következő játéknak. Legyen egy Uncharted? He speaks for the Warwick, my Nora friend. You look ridiculous. If you would return to my Warwick, you will behave as a Banuk does. How does a Banuk behave, my chieftain? Like I did? Accepting a sentence for a crime he did not commit. Or those others who killed in cold blood for crimes that their Karja victims did not. I think what I wear will not make me more or less of a Banuk. For his own sake, it would be wise for him to think less, Nora friend. I'll talk to him, but not for you. Pontosan. I defied my chieftain's will, spurned my Warwick. How are you feeling? As if I've been pounded in the guts. I could just keep walking, but when my anger has thawed, it will leave me with nothing. Where else would I go? You can decide for yourself what it means to be a Banuk. It might not be what the chieftain and the shaman tell you. Whether you stay with this Warwick or find another... I'm better with decisions like, do I start with the left or the right? There's more to you than your fists, Inatet. That's why I believed you. It was my chieftain who taught me honesty. Said, a Banuk should not be treacherous when the ice is treacherous enough. I'll sit with my bruises for a time, then talk with her again. As for you, Nora girl, will you accept this gift? A little scrawny weight against the great... Ha blóglem, akkor igen. But I'm honored. Thank you, Inatet. Oké. Na, ez is befejeződött. Nicely done. Szóval akkor megmaradt ez a kettő. Nézzük csak a bloglemeket. Azt mondja, hogy ide le akar vinni. Méghozzá oda. Ja, bocs, oké. Elnézést. Nem választottam ki. Így már más, igaz? Ó, igen. Something tells me those are Bergren's missing hunters. I don't suppose you three know an Osram and Song's edge called Bergren, do you? Boys! That con artist sent an errand girl to collect what's owed to him. I'm nobody's errand girl. Bergren asked me to help harvest parts. Or would you rather keep trying to sell him broken junk? Broken junk? This pack will be on the move soon. No time to argue. If she's offering to help, we should accept it. Fine. We're about to take down these machines. If you're so eager to help, then lead the way. Jaj, azt a nagyképű kurva anyátokat, hogy nem mondjak egyebet. Kivel kell ez élni?
Theonic Scorcher, bocs. Kill the machines. Meg lesz. Itt van egy. Ne szaladj! Nézd már meg, mit csinál velem, kettőt mellé elővetett. Rohagy meg! Na végre megrohadtál. Oké, következő. Theonic Scorcher! Wow, szép nagy állat ez is. Ja, Istenem, Istenem. Pont egy ilyen hiányzott nekem. Jó. Boom, baby. Menj már az anyádba. Mekkora szájad lett. All right, Outlander. You want to talk about our deal with Berggren? That's done. You three are pretty handy in a fight. Thanks, I guess. Not that we needed your help. We are doing just fine without you. That's not the way Berggren tells it. He says you tried to settle up with him using a shattered Thunderjaw heart. What? That's an exaggeration. It was only broken in two. Urkai, we don't have time for this. Come on, boys, back to the hunt. We still need 2 more of Berggren's components. What's the rush? We want out of these lands as soon as possible. That's all you need to know. I've got the Scorcher Claw Berggren was asking for. That only leaves the Stalker Sinew and the Snap Maw Fang. You should hold on to it. You're coming along to the next hunt after all, aren't you? I suppose somebody's got to keep you three out of trouble. Fine. I guess you'll have to tag along then. But don't start thinking you're one of us. The Bloody Snowdrifts aren't accepting new hunters. Bloody Snowdrifts? That's what you want to call our Warwick? Yeah, it's not great to tie. Oh, it's not like your names are any better. You. We're headed northwest, to the ruins near Hollow Hall. We'll be waiting. Jó, ügyesek lesztek. Meddig kell mennünk? Oda föl. Jó van. Fire root, nem kérünk olyat. Van nekünk egy mountunk, hol a chargerünk? Jó fényed van. Sokszor halászatkor jó lenne. És olyan jól lehetne halászni vele. Szép kék fény, minden. Trampler. Gézírek, basszus. There's the herd. Everyone ready? Are you joking? We were born ready. Let's go get them, flaming skulls. Nope, that's awful. It is a pretty bad name. Good effort to work, Kai. Forget it. Let's just go kill something. Na jó van, fiúk. Megcsináljuk ezt a questet. Mi történt ezzel? Ja, leszedte az. Oké, bocsi. Szedjük ki ezt innét, hogy ne legyen többé. Ne legyen idegesítő.
Rohagy már meg, fiúcska. Nézd meg, 5. Nem. A végre. És akkor ti jöttök. Hol vagy, drágaság? Gyere csak. Nézd csak. Boom, baby. Én szóltam. Te ismét? Jó, ez oda lett. Ez is. Hallgass te. Jó ez a slingy-mingy. Slingy-mingy. Ezt fölvegyük. Yuppie! I don't know about you three, but I feel better. Aloy, did you get that component? Igen, megvan. Ez mi ez itt? I'd have to ditch something. That's another part down. One more and you'll have what you need to pay off Bergrand. Starting to feel real, you know. I'm starting to believe we're really... Honestly. Who's... Coney was... She was a friend of ours. She challenged the chieftain for control of the Werak. She didn't make it. No. If you're gonna tell this story, tell it true. She was murdered. Sorry. For all you've been through. Sorry, boys. Thank you, Aloy. Look. Hey, what up, boys? Doesn't matter, okay? Everybody online? Banowar is buried in Banowar. What matters now is what happens in the Sundom. Vagy esetleg, hogyha valaki magyarul... Oh, the burning turkeys? Seriously? It rolls off the tongue. Sort of like vomit? So, where to next? There's a lake just west of here. Seems like a good place to find a snapmaw, Fang. Snapmaw. We'll meet you there. Okay. If you beat us there, just wait by the campfire. We'll be along. Jó van. És ott lesz a snapmouthing. Jó. Lovacska, vagy minek nevezhető, vagy... Come on. Let's go. Milyen érdekes házikó. Milyen ház ez, fiúk? Beautiful. How fierce you must have been. That fur. You never even felt the cold, did you? If he hadn't preserved you, would anyone know you disappeared? Oh, emlékszem, azt hiszem erre a helyre. Igen, szevasz. Oh, Aloy. When the old world Igen. Found this one in the wilds. Remembered the indentations in the pedestals here, but as you say, it's... Jaj, ennek kellene összeszedni a figurinákat. Basszus. Animal figurin 2-s megvan. Ez is megvan, ez is megvan, és ez is megvan, és hiányzik a 3-as és az 1-es. Amiről fogalmam nincs, hogy hol van, fiúk. Animal figurines map. Igaz? Nice. Ehhez mi kell? Oh, blood, tehát badger bone és goat bone. Cut may have forgotten you little ones, but Jó. I should get, of course. If I run...
hiányzik az egyes. Na lássuk ezeket egy picit. Canis lupus. Canis lupus. The enigmatic Grey Wolf. Brought to you Canis by lupus. Montana Recreations. Nice. Canis lupus, azt mondja, Canis lupus. Jó. Hát szükségem lenne nekem, ez... Ja, ez a quest, bocs. Animal figurin egyik ott van, és a másik itt van lent. Oké. Onnan jövök fentről a picsába. Bocsánat. Let's go. Gyere, menjünk, vegyük fel ezt innét. Na jó van, fiúk. Én azt hiszem, hogy ezennel a mai streamet itt bezárom. És mégis itt hol lesz az a... És szeretem, hogy visszaraktad őket ide. Erről nem volt szó, bazeg. Ez mi? Ugyanazok? Hogy ne kellene... Te. Pontosan így meggondoltam, basszus. Csak amire meggondoltam, akkorra ő már jelzett, hogy itt van a rohadt. Na végre. Csend van? Na hol lesz ez a... itemecske? Itt van. Animal figurin 1. Jó, Stanko, én is most fejezem be. Neked is jó éjszakát, és további kellemes estét kívánok. Én is most akartam befejezni őszintén. Figyelj már, egy percet. Mit szólsz tovább egy Unchartedhez? Mi a véleményed? Van az az Uncharted széria. Tudod, most jelenik meg a felfejlesztett PlayStation 5-ös változata, és mit meguntam? Kinyomtam. Teljesen ki van nyomva. 100%-ban ki van nyomva a játék. Ennyi volt. Ennyi fért bele, tehát nézd csak. Teljesen ki van nyomva az egész térkép. Minden. Nem tudom, hogyha van olyan hely. Még van pár darab questnél, látod, 1-2, de ezek már csak itt a Frozen Wilds-ba. De ezen kívül itt ki van nyomva minden. Abszolút. Szóval maximum még egy streamet össze tudok hozni belőle, de az már nagyon unalmas lesz szerintem. Azért is gondolkoztam
Uncharted-en. De ellenben a Discordra felraktam a képeket, hogyha van kedved megnézni azt, hogy mit játszhatunk, vagy mit tudnánk játszani, és ott is írhatsz, hogyha gondolod. Van egy olyan, hogy mit néznél, azon belül megtalálod. Na jó van, fiúk. Köszöntem, aki itt volt. Szép estét mindenkinek, és a hétfői viszontlátásra, mert hétvégén ugye nem szoktam. Egyelőre nem streamelek hétvégeken. Majd ha változik, akkor fogjátok tudni. Na jó, sziasztok! Neked is, Stankó, sziasztok!